Nagyobbkor is tartott hozott a nap harmadik futam az Agai Dívjába, hibázó ló, Inszak Hadegas Imrével, tehát egy esélyes lótól kell elbúcsúznom. Négyes számú Insza diszkvalifikálva. Évo az, illetve csukni mindenkinek. Tehát 8-essel átfelé Évo és Márton Lajos állott van az élen, mögötte Iron Beast-nél hívőkről, Dejan Petrovic-sal, és utána adják a szövek között tengerincel próbálnak följebb jönni, illetve jó pozícióban látom Bitenyő. 7-es számú tengerinc diszkvalifikálva. Igény jár már ő is az esélyesbe érve, ez pedig Évo az élen, majd jön Iron Will, Pitta Zsett, a második, illetve a harmadik helyen Pesce Griffin, a falon a második kettesben belső tagjaként, és nagyon szorosan a vezető lovakhoz Henry Gibson E.T. és Oklahoma Macon. Ők hatal remek versenyt vívhatnak, és hozzá egy csatlakozhatva is Show Cross. A hat ló közül, ha aki azonban vezet az Aztec Devo kiváló startját követően, majd pedig jön egy kettes fogad, Iron Wayne, illetőleg mellette kívülről Pitta Zsett, ügyet jó helyzetben, majd jön Henry Gibson E.T. kívülről versenyezve jelen pillanatban, illetőleg ott van még Pesce Griff is, illetőleg Oklahoma Font, és van még az, hogy hátulról most már nagyon nehéz lesz csatlakozást találni hozzájuk, talán még valóban sok Kronosz teheti ezt meg, de most, hogyha lendület egy picikét megtört volna, vezet pillanatban továbbra is Astrid Evo tud előrügetni, mögötte pedig ott van, mellette, mögötte Pitta Zsett, illetőleg kibontakozik Henry Gibson E.T. is, Iron Will egy picikét, mint hogyha fáradni látszana, és menne visszafele, de azért még küzdelembe kerülhet, ő is továbbra is az élen van, tehát Márton Lajos lova, azonban erősebbek lesznek nála többen is, és el fognak ügetni. Még mindig tartja a falat Astrid Evo, aki szinte a startúrta vezet, azonban most már támadások érkeznek 5-össel, Pintegyét átveszi a vezetést Veré Bandóral, amikor a magyar közepén járnak is 6-ossal, Henry Gibson E.T. és nagyszerű pozícióban van, és talán a falról Iron Free is ki tud majd jönni Petrovic-sal, ha lesz útja. Jó 200 méter van hátra a versenyben, és most már az 5-ös átvette a vezetést, Pintegyét, de Henry Gibson E.T. támad, és Henry Gibson E.T. most már visszavette, vagy átvette a vezetést, Pesce Griff is megint túl nagy lendülettel, Iron Free is ott lehet a dobogót, de csak sétál Henry Gibson E.T. fogja megnyerni a versenyt. Henry Gibson E.T. a győztes, mögötte második helyezése, nagy küzdelem, Iron Will lehet majd talán a második.